A természet egyik legnagyobb ajándéka. A chlorella, ez a tápanyagokban gazdag édesvízi alga, tele van olyan vitaminokkal, ásványi anyagokkal és antioxidánsokkal, amelyek támogatják az egészségedet. De mi teszi igazán különlegessé? Az, hogy tisztán, egyszerűen és természetesen támogatja a szervezeted működését. Képzeld el, hogy minden nap hozzájárulsz az energiaszinted növeléséhez. A B12 vitamin segít, hogy fáradtság nélkül nézz szembe a nap kihívásaival. A vas pedig segít, hogy tested oxigéndús és energikus legyen, miközben támogatja a vérképződést. A klorofil, a természetes méregtelenítő. Tisztítja a szervezetet, segít eltávolítani a toxinokat, és erős antioxidáns hatásának köszönhetően védi sejtjeidet a káros szabadgyököktől. Tudtad, hogy a chlorella egy gazdag növényi fehérje forrás? Ez a fehérje nem csak az izmaid építését és regenerációját segíti, hanem vegetáriánusok és vegánok számára is kiváló alternatíva. A kálium biztosítja az elektrolit egyensúlyt, hogy tested mindig hidratált maradjon. Segít az izmok és az idegrendszer megfelelő működésében, és hozzájárul a szív egészségéhez. A lutein, a természetes antioxidáns. Védi szemeidet a káros UV-sugárzástól, és segít megőrizni éles látásodat hosszú távon. Mindezek az összetevők együttműködnek, hogy támogassák a napi energiaszintet, immunrendszeret és emésztésed. Válaszd a természet legjobbját. Válaszd a chlorellát, és lépj egy egészségesebb, energikusabb élet útjára.